Ugye az volt a kérdés, hogy van-e valaki, aki ismeri második világ? Hát én ismerem. Volt szerencsém, hogy benyitva a Széchenyi István szakközépiskolába, negyedikesként, tornára. Nem tudjátok el, tornára. Nem húzta ki magát a pakolásból, se aki pakolásból, húzta az életet pakolásból. Nagyon szépen dolgozott, és ezzel az alkattal, fejrátfordás, kézzelátolás, szuper volt, megcsinálta. Én szeretem, nem csak a tanítani beszélni. Mondjál nyugodtan. Nagyon kevesen tudnak, hogy Anita súlyemelésben is országos bajnok az idén. Tehát akkor én szeretnék a tornáról beszélni. Egy kis torna történelemmel kezdem, szegedi torna történelemmel. 1976 óta egyesülök Szegeden. Akkor még volt Szegeden tornaszakosztály, a Szeolak tornaszakosztálya. Szibel talán Gizi néni is tudna róla beszélni. Ugye együtt dolgoztunk sokáig. Lényeg az, hogy a Szeolak tornaszakosztálya fogadta a tornázó gyerekeket. A férfi szakosztály 76 előtt, tehát 74-ben szűnt meg Szegeden. Ők az Apáti Kollégium kis gumitermővel edzettek, tényleg nagyon mostoha körülmények között. Mi akkor a Berbridge szakközépiskolában, Gábor Dénes szakközépiskola tornatermőben tornáztunk. Minden nap tudtunk edzést tartani, egész jól is tornáztak, de ugyanúgy bepakoltunk, mint ahogy másodévesek látják a tornaedzésen, ha jönnek, a gyerekekkel mit tudunk csinálni és mit csinálnak a kibepakolásoknál. Tehát elveszi az időt az edzéstől magyarul. A szakosztály káváriája 1979-ben kezdődött, amikor a Gábor Dénes szakközépiskolába, most a Gábor Dénest mondok, átkerültünk a Kodály téri általános iskolába. Azt mondták, hogy jobb körülmény lesz ott maradni, ki bepakolunk, nem lett vele semmi. Másfél-két év után át kell költöznünk a Tarjánvárosi 4-es számon a Beverly Sándor általános iskolába. Ott tartottuk az edzést 1983-ig. Menet közben épült az Etelkosi tornacsarnok és a sportcsarnok, inkább így mondom. És ígéretet kaptunk a várostól, az egyesület vezetőitől, hogy kapunk egy állandó helyet, ahol a szerek ki lesznek pakolva, szivasgödrös termet kapunk. Hát ehhez képest 1983. február 28-án a Tarjánvárosi általános iskola megtartott a utolsó tornaedzésünk. Említést érdemel még azt, hogy az egyesület a város segítségével megvette a szereket, amit ugye mi próbáltunk sugallni, milyen szereket vegyenek. Ezt a későbbiek folyamán a Nemzeti Sport hirdetési oldalán árulták. Hogy eladták, nem adták, nem tudok róla. A megszűnésünk után a Tarjánvárosi 4-es számú általános iskola igazgatója Borbola István azonnal lépett egyet. Megkért bennünket, hogy tartsunk tovább önköltséges tanfolyam keretét a tornaedzést. Ugye az visszalépés volt, mert eleve önköltséges, ami azt jelenti, hogy a szülőt terheli a költség, tehát fizetni kell a gyereknek az edzésért. A másik probléma ott volt, hogy heti 3-szor tudtunk csak edzeni, mert eleve megmaradt a torna. A későbbiek folyamán folyamatosan próbáltam egy-egy iskolába szertornát csinálni. Madács általános iskolába nagyon jó csapat, lánycsapat jött ki, és igazán most lányokról beszélek először. A Széchenyi István szakközépiskola tornászlányai éveken át a Diákolimpia országos döntőjének az első 3 helyezésében voltak. Említést szeretnék mondani két hölgyről, akit mind biztos, hogy ismertek, és a Madács általános iskolában 8 évig tornázott nálam. Lémondobó Andráról van szó, és Tani Keresztes Noémiről. Tudom, hogy ezt kevesen tudják, de mind a kettő tanítványom volt. És ugye Andrea később kézilabdás volt, tehát egy nagyon jó atléta, és kézilabdás, tehát nagyon alapot kapott. Akkor sem volt alacsony, hát a család eleve nem egy alacsony, tehát nem lehet mondani, de... Akkor a minőség irányba. Minőség, igen. Miután a fiúkkal a Makosház általános iskolában tornáztam, illetve középiskola szinten az erdészetében, illetve a
Dózsa Ferenc, ma azt hiszem Csonka János szakközépiskola diákjaival tornáztunk. Ezek a tulajdonképpen torna bázisok, tornahelyek, tornaiskolák fokozatosan szűntek meg, anyagi problémák miatt, személyi problémák miatt, hozzá nem értés miatt, nem csak az én hozzá nem értésem miatt, mondom, tanár úr mindjárt mondaná, hanem az iskola igazgató helyettese például az erdészetében úgy gondolta, hogy a torna az egy teremsportág, és a tanévben csak 5 alkalommal, tehát 5 hónapot engedélyezett, hogy tornázhassunk. Nem tudtam meggyőzni, inkább azt mondtam, hogy a nekem stabil bázist azóta is a Tarjánvárosi 4-es számú általános iskola jelenti, a Berőres Sándor általános iskola, ahol a mai napig tornázunk a lányokkal, a fiúkkal, a másodéves szakirányosok megint, a hivatkozók megint tudják, hogy az Aljános általános iskolában tornázunk. Kb. 10-12 év ezelőtt kezdtem el foglalkozni gyerekekkel. Teljesen nullára kezdtünk. Igazán fiúszerek nem voltak, férfiszerek is nagy képviséggel. Hála Istennek, ugye, és idézőjelben mondom, hála Istennek, az erdészetibe egy kosárlabda edző került, aki leparkettázta a tornatermet, a szereket nem használta, és a gazdaságvezetőben jobban voltam, és 30 000 forintra az összes szert meg tudtam tőle venni. Ez még egy kis idét, tehát ezt meg lehet próbálni, hogy ha kikerültök iskolába, utána néztek egy-egy iskolával, biztos, hogy vannak a elhelyekről szerek. Biztos vagyok benne. Amit ugyan nem akartam elmondani, de ugyanígy jártunk a Deák Ferenc gimnáziummal is, a testnetanár szólt, hogy van nálunk vanalatúj tornaszer, becsomagolva, kellene neked, persze, nem mondok nevet, hogy ne kellene, az igazgatóra leültünk beszélgetni, rögtön milliókról beszéltünk, köszönöm szépen, akkor majd legközelebb megbeszéljük. Visszatérve a gyerekekre, ami inkább lényeges, 2012. decemberében alakult meg az aranytorna DSL. Ez egy kicsit a kényszerűség szülte, ugyanis, és ezt nagyon jó értelemben mondom, az iskola bekerült a Sport21 programba. Az addigi eredmények alapján Magyar Zoltán közreműködésére került egyébként a torna Sport21 programba. Nem tudott róla, hogy van ilyen, utána ment és sikert kiharcolt. Az ifjúsági edző, válogatott ifjúsági edzője végigjárt az országot, talált 10-12 olyan iskolát, ahol eddig is működött diáksportos torna, és hála Istennek mi is bekerültünk. Hát ugye a Kánán nem jött el igazán, mert az első évben a MOK finanszírozta az Egyesületet, és visszatér még, bocsánat, azt elfelejtettem, hogy azért kellett megalapítani a DSE-t, mert a MOG nem tud támogatni se iskolát, se alapítványt, csak egyesület. Tehát nem tudta a pénzt hova utalja. Bekerültük a programba, első évben megkaptuk a támogatást, most a második évben, a 13-as évben is megkaptuk, bekerültek a lányok is, nem csak a fiúk. Viszont a problémát az jelenti, hogy utófinanszírozással kapjuk ezt a pénzt. Elég nehéz a mai körülmények között ennyi pénzt. Kimondom, nem tudok 2 millió forintot összeszedni. Főleg egy általános iskolában. Megpróbáltuk azt elsősorban, hogy a gyerekektől, akik az elmúlt évekig 3200 forint havi tagdíjat fizettek, 1500 forintos tagdíjat levinni, és ezt 4 hónapra beszedni. Tehát egy kis alaptőkét, hogy legyen, hogy tudjunk mivel indulni. És ez nem csak pénzt jelent, hanem azt is, hogy az egyesületi versenyeken kötelező elindulni.
Nagyon jól tudjátok, főleg aki ugye másodszak irány is jár ki, hogy most már hetek óta versenyre készülünk, és ez is egy Sport 21-es programú verseny, amire a hétvégén megyünk föl. Ugye Alex megy a diáksportosokkal, én viszem a mogos Sport 21-es gyerekeket. Bocs, Alex, nem akartam személyeskedni. Elnézést kivettél. Tehát ami azt jelenti, hogy több verseny. Ugye a szövetség eleve az eddigi serdülő, ifjúsági korosztály, első-másosztály korosztályt kivette, és más rendszerű versenyrendszert épített fel. Gyermekkezdő, gyermekhaladó, serdülő, és egybe vette a serdülőket. És én igazából tényleg csak a 6-tól 14 éves korig beszélek, mert a Sport 21 programban a 14 éves gyerek már öreg, bármilyen furcsa is. Beszéltünk itt a szülőkről nagyon sokat. Tehát nem csak az edzőnek van abban nagy szerepe, hogy a gyerek ott maradjon edzésen, és megszeresse azt a sportágat. A szülőnek is van. Ugye a tornában látjátok, hogy a szülők ott ülnek. Miért ülnek? Azért, mert 5-6-7 éves gyerekekről van szó. Elhozzák őket edzésre, 2 óra hosszáig lehet, hogy nem tud mit csinálni, ott kell, hogy megvárja. Nem szeretem én sem, de nem tudok vele mit csinálni. Tehát amennyiben a szülő úgy dönt, hogy nem hozza a gyereket, nem tudok vele mit csinálni. A gyerek egyedül nem tud lejönni. Valamikor még, amikor visszatérve megint a 76-os évekre, és a Gábor Dénesbe edzettünk, Dorozsmáról járt be egy kislány egyedül, és este 7-kor haza mert menni egyedül. Ma már ezt nem tudjuk megcsinálni. A szülőnek el kell jönni, haza kell vinni a gyereket. Ami pozitív lett, és tényleg pozitív, hogy edzés időnket föl tudtuk emelni. Amikor van szabad idő, az iskola igazgatónője mellettünk van, beenged. A terem lehetősége van a szabad időt, és tudunk pluszba is edzeni. Ugye voltak versenyek a Sport 21 program előtt is, diákolimpia előtt, utólimpiának nevezték. Ezeket az iskolák, minden iskola finanszírozta, tudta fizetni. Később jöttek a meghívásos versenyek, amin tényleg a gyerek ugye versenyezni szeret, meg szeretné magát mérettetni. Mi is részt vettünk, és részt is veszünk most is. Ez amire mentek a hétvégén. Ez ma már az iskola nem tudja fizetni. Ugye azelőtt az volt, hogy kiegészítő támogatást kértünk a szülőktől, hát most a kiegészítő támogatás inkább az iskolától várjuk, ha még. Tehát ez borzasztó anyagi terhet jelent a szülőnek, de az a szülő, amelyik hosszú, az itt nem csak vége van. Az a szülő, amelyik lehozza a gyereket edzésre, rögtön az elején el szoktam neki mondani, hogy ezek a költségek vannak, nem tudunk más csinálni. Ugye az önköltséges tanfolyamnak van előnye és hátrány is a gyerekkel szembe, akkor fölgyorsítok egy kicsit. Az előnye az, hogy tudunk tornát tartani, a hátránya az, és minden gyereknek tudunk tornát tartani, tornaedzést, a hátránya az, hogy azok a gyerekek, akik nem abban az iskolában jártak, a Diáksportszövetség versenykiírása szerint nem indulhatnak abban az iskolának a csapatába. Vagy összehozunk a másik iskolába egy csapatot, vagy nem. És itt jönnek ugye a meghívásos versenyek, illetve a Sport 21 programi versenyek, ahol már azokat a gyerekeket is el tudjuk indítani, versenyeztetni tudjuk, akik nem abban az iskolában, nem az Aranyos általános iskolában járnak konkrétan. A Sport 21 program keretén belül megpróbálják, a Tornaszövetség megpróbál bázisokat kialakítani, vidéki tehetséggondozó bázisokat. Azt hiszem, Tibi, te mondtad a svájci példát. Mi is azt vettük át, illetve a Tornaszövetség. Egy-egy vidéki bázist, ott azt hiszem tartományi bázist alakítottak ki, itt is megpróbálják, hát kíváncsi vagyok, hogy mi az belőle.
Mert ugye ahhoz hogy egy vidéki bázis kialakuljon, tornaterem, állószerek, tehát rendesen, nem kipakolandó szerek kellene, edzők kellene. Bízok benne, hogy sikerülni fog. Hadd említsek egy nevet egyébként, Donát Ferenc nevét, olimpiai bronzérmesünk, aki Svájcban egy ilyen tornaközpontot vezet. Vele együtt tornaszínűleg különösen. Gábor, vagy kis talán azt tudja. Emlékszik rá. Azt, hogy a mai napig, nagyon sokat tudnék még beszélni, bocsánat. Azt, hogy a mai napig tudunk tornát tartani, tornaedzést tartani Szegeden. Ez nagy mértékben a szülőktől függ és függött, és a szülők segítség nélkül ezt nem tudnánk megcsinálni. És főleg az anyagi kiadásokra gondolok. Nagyon érdekes példa volt a tavalyi, illetve az idei évet összehasonlítani. Az egyik általános iskolába, Vörös Sándor általános iskolába egy testvérpár járt tavaly, 2500 forint volt a havigíj. A szülők nem tudtak fizetni, az iskola igazgatójával megbeszéltük, hogy jó, akkor úgy jár a kislány, hogy nem fizet. Ettől az évtől kezdve nem lehet önköltséges tanfolyamokat tartani az iskolába. Az iskola engem alkalmaz 6 órába, tehát nem kell fizetni a gyereknek a tornáért. Érdekes módon ez a 2 gyerek nem jelent meg még edzésen. Viszont, hogy az anyagi problémára visszatérek, több gyerek jött le, hála Istennek, hogy nem kell fizetni most, és innen látszik az, hogy a 2500 forint is egy-egy család életében mit jelent. Milyen sokat jelent. Megint eltértem, amit leírtam, de azért írtam el, hogy körülbelül próbáljam a 10 percet tartani, de valószínűleg nem fog sikerülni. Már nem. Akkor annyit hagy mondjak még, tehát tényleg egy 3 percet hagy kérjek, hogy az idei tanévben, hogy mennyire van igény Szegeden a szertornára. A Vörös Sándor általános iskolában 20 lánnyal dolgozom, az Aranyos általános iskolában 60 lány és 30 fiú edzik tornaedzésen. Ákosék, Péterék ezt tudják, Pették ezt tudják. Végül a teljes igény nélkül hadd említsek néhány nevet, akik a szegedi tornasportban dolgoztak. Az elmúlt 40 évben Szarvas Vilmos, Nyári Tiborné Márti néni, Kiski László, Hajdusis József, Sziverin Gizella tanárnő, Logdári László, Varga Mihányi Kati néni, aki az előkészítő csoportot szuper módon csinálta. Elbírt akár 30-40-50-60 gyerekkel is, és Torbacsúval. Hát jelenleg azt tudjátok, látjátok, aki volt edzésen, hogy illetve nem tudjátok, mert csak ezt látjátok, bocsánat, csak az Aranyban és a Vörös Sándor általános iskolában van torna. Tehát kicsit vissza sem mondhatnám, hogy családi vállalkozásként működtetjük a feleségemmel, érdekénék Árnok Tündérrel. Köszönöm szépen!